Hops, ez egy. Ó, jövök gyerekek. Ez 2? Zoli, csúszszál már rá, basz meg, csúszszál már rá, Zoli. Ó, jaj, ez 3. Csúszszál már rá, Zoli, azaz, végre Zoli. Ez egy 4-0-ás elfutás. Csúsz rá, Feca, csúsz rá már. Legyen valami élvezet benne. És most! Gyönyörű tesó! Ez az, menj a labdáért! Ugyanazzal állítom meg?